kört kell lovagolnod, mire beérsz oda. Fokozatosan szűkíteni a kört. Hello. Úgy van, és fokozatosan szépen szűkíteni. Nem bővíteni, szűkíteni. Jobb szárral már befele terelgetni. Úgy van, szuper. Ez az. Külső csizma megtámasztja, ez az nagyon szép. Szuper, na így kéne mennie végig. A szár nem rögtön. Úgy tök durva, úgy néz ki, mintha fekete lenne. Jó? És aztán mehetsz kifelé szépen. Fokozatosan. Ez az. És ha kiértél a nagy körig, szépen bemeljük a vágtába. Marad ez a szármérték, most nagyon jó. Ez az iná. Szuper, szuper. Nyom ki. És bement. Ez az. És vágtába is maradsz nagy körön. Ez az. És vágtáztatni, nem lötyög a szár. Na próbáljuk meg vágtába is ezt a körszűkítést.